Sziasztok, Samu vagyok, üdv itt az Erőbarlangban. Ebben a videóban az általános párbemelegítésről szeretnék nektek kicsit beszélni, illetve demonstrálni. Legtöbben, mikor a vállakra gondolnak bemelegítés gyanánt, akkor egyszerű karkörzések járnak a fejében. Ennél egy picit azért bonyolultabb a helyzet, ugyanis a vállunk sem egy egyszerű szerkezet. Még mielőtt magát a teljes kart kezdenénk jobbra-balra föl alá mozgatni, mi itt a barlangban szeretjük először magát a lapockát beolajozni. Most a lapocka milyen mozgásokra képes? Először is például lehet emelni, eleválni, és lehet lefelé tolni őt, depresszálni. Mi ezt úgy szoktuk, hogy egyik oldalt emeljük, még a másik oldalt letoljuk. Ilyenkor nem kell nagyon félni attól, hogy mit tudom én, a gerincetek egy kicsit vele mozog. Teljesen természetes, hagyjátok a testet úgy mozogni, ahogy akar. A következő, ami a lapocka csontjainkat használhatjuk, például a középvonalattól, a gerincünktől való eltávolítás, a protrakció, illetve a közelítés, a retrakció. Ezt is nyugodtan engedd a gerincet közben úgy mozogni, ahogy szeretne. Én például szeretem a távolítást egy kis gerinchajlítással, és a közelítést egy kis gerinc hátrahajlítással kombinálni. Valamint ezt a két különböző síkú mozgást lehet kombinálni is. Azaz, emeled a vállad, és távolítod a gerinctől, és vissza. Gondolj arra, ez olyan mozdulat, amikor a koncerten éppen próbálsz előre törni a többi ember között az első sorba. Jó van, ez volt magának a lapockának az átmozgatása, akkor most térjünk át, mit csináltunk még a felkarcsonttal. És akkor térjünk rá a felkarcsont mozgatási lehetőségeire a vállizületünkben. Na most a felkarunkat tudjuk különböző irányokba emelni, illetve forgatni. Kezdetben én a forgatást szeretem bemelegíteni, oldalsó középtartásba. Egyik oldalt kifelé forgatjuk a kart, a másikban befelé, és a kifelé forgatott karunk felé eldőlünk, elfordulunk, nevezzük akárhogy, vissza, majd másik oldalra. Tartjuk a oldalsó középtartást. Ezek után én szeretek egy kicsivel több mozgást belevinni. Bese és tarkóérintés. Ugye, itt már történik oldalra emelés is közben, nem csak kifelé-befelé rotáció. Ezt lehet hasonfekve, térdelve is csinálni. Ki hogy szeretné, hogy minél inkább ténylegesen ez egy vállmozdulat legyen. Nincsen össze-vissza gerincből hajlongás. Miután megvoltak a különböző rotációk és egy kis oldalmozgás, jöhetnek a vállkörzések. Ezt sem kell túl bonyolítani. Progresszíven felépítjük a mozgástartományt, kis tölcsérkörzésekkel kezdve, oldal, majd melső középtartás. Egyre nagyobb és egyre nagyobb köröket még át nem érünk teljes vállkörzésbe. Mi itt a barlangban nem szeretjük gyorsan csinálni a vállkörzéseket, ugyanis a sebesség elfedi a hibákat. Tipikus itt is, hogy az ember nyakából, gerincéből elkompenzálja a mozdulatot, és amikor rájön, hogy lassan kéne csinálni, nem tudja ugyanazt a mozgástartományt bejárni. És másik irányban is.
válkörzés. Igen, azok útban vannak ott, jól látjátok. Nos, igazából ennyit akartam a vál általános bemelegítéséről mondani. Természetesen léteznek speciális bemelegítő, mobilizáló, mozgástartománynövelő, nyújtó gyakorlatok. Lehet ezeket csinálni különböző eszközzel, bottal, TRX-szel, gumiszalag, gumikötél. A gyakorlatok, lehetőségek tárháza itt is végtelen, szinte. Remélem azért sikerült a videóból annyit átadnom nektek, hogy a vál bemelegítése az nem csak annyi, hogy előre-hátra 10 válkörzés. Az erő az ász.